Mind a kettő szülésem magánkórházban zajlott le. De én úgy gondolom, hogy már a születést megelőzően elkezdődik valahol az anyává válás, vagy az anyasággal való barátkozás, ellenérzéseknek a feldolgozása. De hogy pontosan mire gondolok. Ugye az én esetemben én egy viszonylag problémamentes terhességből, terminus túllépéssel születtem meg. De az anyukám elmondása alapján ez egy borzasztóan nehéz szülés volt. Sajnos ez a történet ez annyira megragadt bennem, hogy ettől, ha az anyaságra gondoltam, vagy arra, hogy valaha én egyszer szülni fogok, akkor borzasztóan rágörcsöltem az egész témára. Sőt, nagyon-nagyon sokáig én mindenképpen csak egy gyerekben gondolkodtam, tehát én mindig úgy gondoltam, hogy nekem egy gyerekem lesz, és kész pont. Nagyjából 1,5 évet kellett az első lányom érkezésére várni. Itt sajnos az ezt megelőző időszakban, illetve a várakozási időszakban többször félrediagnosztizáltak, többször kaptam olyan gyógyszereket is, ami következtében elég rosszul lettem, és végül egy egynapos sebészeten, egy petevezeték átjárhatósági vizsgálatot követően sikerült teherbe esnem az első lányommal. A terhesség az nagyon jó volt, már ha szabad ilyet mondani. Jól éreztem magam a bőrömben, és ő egy nagyon várva várt baba volt. Aztán eljött a szülés ideje, illetve nem is a szülés ideje, hanem először kezdtünk ahhoz a dátumhoz, ahol meg kellett volna születnie ugye a lányomnak, de ő nem jött. Mondta az orvosom, hogy jó lenne egy ballonos indítással kezdeni, és hogy szerda este fáradjunk be a kórházba, meg felhelyezik ezt a ballont, és akkor csütörtökön baba lesz. Bementünk a kórházba szerda este, megvizsgáltak, majd közölték velem, hogy szerencsére nem kell a ballonos indítás, viszont a vizsgálat az annyira fájdalmas volt, hogy majd leugrottam a székről, és emlékszem, hogy akkor még az orvosom jól meg is szidott érte, hogy mégis mit képzelek, hát holnap szülni fogok, hogyha ezt a fájdalmat nem tudom elviselni, akkor mit gondolok, milyen lesz vajon a szülés. Hát utólag kiderült, hogy ez a fájdalom, amit én éreztem, az egy kézzeltágítás volt, amiről nem tájékoztattak. Csütörtök reggel bejött a férjem reggel 8-ra, megtörtént a burokrepesztés, így szerencsére még tiszta volt a magzatvíz. A burokrepesztést követően gyakorlatilag egyből átsétáltunk a szülőszobára, ahol én egyből oxitocint kaptam, illetve antibiotikumot még külön infúzióba, mert streptococcus tenyésztésnek az eredményeként muszáj volt antibiotikumot kapnom a szülést megelőzően. Amikor az oxitocin lecsöpögött, gyakorlatilag egy ilyen 15 percen belül elkezdődtek az összehúzódások, amik gyakorlatilag olyan erősek voltak, hogy én azt hittem, hogy szó szerint ott fogok meghalni. Nem tudtak velem kommunikálni, se az asszisztens, se az orvos, se a férjem. Próbáltak hozzám beszélni, de egyszerűen nem tudtam felfogni, hogy mit mondanak. A vajudásból gyakorlatilag semmi nincs meg, csak az egyetlen egy snit, amikor közli velem az orvos a vizsgálatot követően, hogy epidurális érzéstelenítésre idő nincs, mindjárt szülni fogunk, és valahogy fel kéne fáradni a szülőágyra, a francia ágyra a szülőágyra. Én megmondom őszintén, hogy a mai napig nem tudom, hogy azt a pár métert a francia ágytól a szülőágyig hogy sikerült megtennem, mert borzasztó fájdalmaim voltak. Amikor jöttek már a tojófájások, megkértek, hogy nyomjak. De én annyira ki voltam merülve, hogy
Még azt sem tudtam, hogy mit kéne pontosan csinálni. Tudom, hogy ez így hülyén hangzik, de megpróbáltam nyomni, és utána leszittak, hogy nem igaz, hogy nem tudok úgy csinálni, mintha kakilnék. És hogy be fog vérezni a szemem, ne csináljam ezt, csináljam már normálisan a dolgomat. Aztán egyik pillanatról a másik pillanatra behívtak vagy 4-5 nővért, meg egy plusz orvost. Az az orvos, akit behívtak, az gyakorlatilag elkezdte lefelé gyomorszájamtól nyomni a hasamat. Az én orvosom az lent elkezdte várni a babát, akkor annyit hallottam, hogy vágunk most egy extragátat, míg a többiek elkezdték a vákumot előkészíteni. Aztán szerencsére megszületett a lányom, nem volt vele semmi baj, 9/10-es ápgárral született meg, szépen felsírt, talán egy 5 perc volt, amíg úgy éreztem, hogy végre nem fáj már semmi, és egy picit örültem neki, hogy már végre túl vagyok legalább a nehezén. A lányomat a mellkasomra helyezték, aminek először borzasztóan örültem, de varrás közben egyszer csak szóltam a nővérkének, hogy vegyék le rólam, mert annyira remegett a kezem, hogy féltem, hogy elejtem őt. Először azt hitték, hogy nyivákolok, szó szerint. Aztán, mikor csak nem hagytam abba a nyivákolást, akkor kaptam helyi érzéstelenítőt, és végül így fejezték be ennek az extra gátnak az összevarrását. Az aranyóra az nagyon nyugodtan telt ennek ellenére. Én rettenetesen megkönnyebbültem, hogy túl vagyok életem egyik legnagyobb küzdelmén, vagy legalábbis így éreztem, de ezt a mai napig így érzem. Aztán megkértek minket, hogy menjünk át a csecsemős osztályra, mert letelt az aranyóra, megkérdezték, hogy fel tudok-e állni. Én először nagyvagányan azt mondtam, hogy persze, miért ne tudnék felállni, de ahogy megpróbáltam a francia agyról felállni, gyakorlatilag majdnem visszaájultam, így tolószékbe tolták át a csecsemős osztályra. A csecsemős osztályon éreztem, hogy teljesen szét vagyok zuhanva, mind fizikailag, mind mentálisan. Persze az tök normális, hogy fogalma sincs hirtelen az embernek, hogy mit kezdjen egy újszülöttel, és hogy vele mi történt egyáltalán, még időm se volt feldolgozni. De az se könnyítette meg a helyzetemet, hogy ahány csecsemős nővér jött be hozzám, annyiféle jó tanácssal láttak el, valamelyik homlok egyenest ellentmondott a másiknak, én meg ott álltam zavarodottan, hogy vajon mit kéne csinálnom a lányommal. Én utólag azt mondom, hogy a 2 szülés távlatából, hogy ott a szülésnél engem borzasztóan kimerítettek, főként ebből a mesterséges oxitocinnal, és ennek a hatása jó 1 évig a vállamon nyugodott. Hazajöttünk utána a kórházból, és a gyerekágyas időszak az, hát ott lelkileg nagyon padlón voltam. Szinte egyfolytában sírni tudtam volna. Nem értettem, hogy mindenki a gyerekkel foglalkozik, és hogy nem látja senki, hogy én ennyire padlón vagyok. Az segített nekem a legtöbbet, amikor barátnőkkel beszélgettem. Nekem nagyon-nagyon sok időbe telt, mire feldolgoztam az első szülés élményemet. Szerintem, ha nem szenvedtettek volna meg ennyire, akkor nem lett volna ennyire fájdalmas az egész. Legalábbis én így érzem. Az első 1-2 évben hallani se akartam arról, hogy én még egyszer valaha szüljek. Aztán, hogy elkezdtem a főiskolát, egyre jobban lelődött bennem a gondolat, hogy mégiscsak jó lenne, hogyha a lányomnak lenne még egy testvére. És meg is beszéltük a férjemmel, hogy amint leállamvizsgázok,
akkor jöhet a második baba. Ugyanabban a magánkórházban született meg a második lányom is, viszont orvost váltottam, ami rettenetesen jó ötlet volt. Nem csak a leleteimet figyelte, hanem látta, hogy rettenetesen be vagyok tojva. Tehát mindig a leleteimen kívül egy kicsit, hogyha csak pár percben is kitértünk a lelki állapotomra is, hogy a második szülésem az már ne legyen ennyire traumatikus. Gyakorlatilag elhatároztam magamban, hogy készüljünk fel a legrosszabbra, és max ennél már csak jobb jöhet. Szerencsére így is volt. Emlékszem, hogy egy csütörtöki nap volt, amikor szülést megelőzően már eléggé komoly fájdalmaim voltak. Aztán a szombati vizsgálatról már nem engedtek haza. Az orvosom megrepesztette a magzatburkot, szerencsére tiszta volt a magzatvíz. Nagyjából 2 órás időintervallumot kaptam, hogy ha addig nem rendeződnek a fájások, akkor muszáj lesz oxitocint kapnom. Antibiotikumra természetesen most is szükségem volt, és igazából a második szülésem az abszolút egy gyógyító szülés volt. Most értettem meg igazán, hogy mi az, amikor a fájások között van szünet, illetve hogy mi a különbség a természetes és a mesterséges oxitocin működése között. Nem mondom, hogy nem fájt, de össze se tudtam hasonlítani az első szülésem élményemhez képest azt, amit most tapasztalhattam meg. Gyakorlatilag egy 2 óra alatt lezajlott maga a vajudás, és már jöttek is a tolófájások. Gátvédelemmel, szintén 9/10-es Apgarral megszületett a lányom. Rárakták a mellkasomra, és én borzasztóan megkönnyebbültem. Úgy érzem, hogy begyógyította a lelkembe azokat a sebeket, amiket az első szülés okozott. Érdekes módon a gyerekágyas időszak is sokkal gördülékenyebben ment a második lányom születését követően. Sokkal fittebb, energikusabb voltam, el tudtam látni a picit is. 1-2 hét alatt gyakorlatilag túltettem azon magam, hogy én szültem. Nem úgy, mint ugye az első szülésemet követően. Szoktam rajta sokat gondolkozni, hogy vajon, hogyha majd a lányaim oda kerülnek, hogy megkérdezik, hogy ők hogy születtek, akkor vajon mit fogok nekik pontosan mondani. Hogy meséljem el főként az első lányomnak a szülés élményemet úgy, hogy az őt ne riassza meg, de ne is hazudjak.